be kell illeszkedni bizonyos szinten. De ugye, aki már valami más csinál, az már különc. De nem baj, az már ők vinnék előbbre a világot, a különcök, csak kevesen vagyunk. Na, én is oda tartozom. Hát én előtte is gondokorban tartottam, székelyföldi születésű vagyok. Bizonyos korban nehezebb otthagyni a szülőföldet, tehát nem van egyszerű. És ugye sok minden, mi maradt otthon, mi nem maradt otthon, hogy volt a fogadtatás itt. De otthon haza, itt román, tehát most hova menj, vagy mit tudom, mert ha én tudok még németül, vagy angol, akkor hát nem állok meg itt. Az anyaországhoz kötődünk, meg ragaszkodunk, tehát ez szépen itt szertefaszt. Nem azt vártam, hogy jövünk, aztán piros szőnyeg, rezes banda fújja, mert jön Felső Rákosi T. Mihály. Hát nem, én nem is vártam ezt, de úgy bánjanak, hogy nem különleges, csak az, hogy normálisan. Hit, vallás az egy dolog, tehát a hit az egy teljesen másik. Közelebb kerülsz valláshoz, hit, ez vittem Istenhez, tehát ilyen, ugye a templomnak a milliója biztos, hogy számít valamit. Hát de a hit az meg az van, hogy azt meg én magam belülről, tehát azt most sem a pap nem mondja meg, se senki nem mondja, majd én eldöntöm, hogy az, hogy állok Istennel. Ez egy hatalmas terület, ami nem, nincs kihasználva. Madárles. Annak a maradványa. Hogy mikor ebbe víz, azt nem tudom, lehet egy 500 éve, nem tudom. Az most teljesen száraz, vagy víz ment le valamikor, nem tudom. Hát ez a legszebb része, vagy ezt kéne úgymond megölni. Ez úgymond a nagy események, az esküvőknek a helyszíne. Tehát, hát ez a rendes színpadok is szerintem a műfázakban is mozognak valószínűleg ilyen fedés, vagy hát legtöbben mind padló, vagy hát fa. Van ez a elfekvő. Az még addig nem feküdt senki, csak azok ilyen, aki azért mondom elfekvő, a beteg ember pedig részek fog lefeküdni oda. Persze, hát eljön egy erdőrészre, adunk neki ilyesmi, úgymond ezeket a feltételekkel, meg ilyen félnomád környezet, jó van, állattal visszaminősül, kész. Hát most senki nem fog rászólni minden, de hát otthon valószínűleg nem lépi meg. Mondom, az én filozófiám része, vagy mit tudom, hogy oda jutottak a civilizációban már a csúcs fent. Hát elképesen mondom. Utána már jön a kör, ami lezárul. Csak egy lépés a kőkorszak. Innen indult a kőkorszak, szépen elmentek, utána már az jön. Nincs. Ez egy ilyen ciklus szerint, vagy egy körforgás szerint. Ez a tuc, nem az igazi. Jó, nekem ez nem zene, de nem bosszant, vagy nem. Tehát hozzá lehet szokni. Engem nem zavart a zene, semmi nem zavart itt. Valahol a televízióból láttam ezt az étén, hogy valahol vidéken, az őrségben, vagy hol van kialakítva egy szoba, de még kaptárok vannak alul elhelyezve. És úgy van beépítve, hogy ott szépen el lehet aludni, mert a műveknek egyforma monoton zsongás, ugye, és ez az alfa hullámokat szép, az a műveknek ez a duruzsolás, az ümmögése, ez elaltatja az illetőt. De azért, mert monoton. Nem azért, mert mély, szerintem, nem azért, mert mélyek vannak. Hát a Niagara mellett is el lehet aludni, mert egyforma zajos, úgymond. Ütemes. Seggemben karul, pofámban ököl, szemeimben a nyomor kikönyököl. Az a jó vers, amikor elhangzik, az utolsó sor vagy szó, vagy nem, minden, akkor azt mondja, aha. Én nekem 3 verses kötetem. Egyfajta menekülési útvonal, vagy egy ilyen, hogy mondjam, ilyen burok, amivel behúzódsz, vagy cipzár, sátor behúzott, és nem tudnak bántani, érted? Tehát azt tud jól szavalni verset, színés, se tud mindenki jó, aki tud bánni ugyanúgy a szünetekkel.
ez majdnem a csend. A belső csend, ugye itt most külső is van, tehát itt az egy nagy dolog. Az nyomasztó a csend. Az sokan nem tudnak bánni vele. Mert legtöbbüknek az van, hogy akkor, és akkor most, és akkor szembe kell nézni önmagával. Tehát belül van egy hang mindenkinek, ha megszólal egyáltalán, és akkor most mi van? Itt túl bajban lennének. Én meg magamnak nem mindig sikerül, próbálok egyensúlyban lenni, ugye? Az a legbelső hangol mindennel, nem mindig sikerül, de ha ki tudom alakítani, hogy a fej meg a szív, azon legyen jó párba, akkor már nincs probléma. Egyszerű az élet, csak hát, mit tudom, úgy kell viselkedni benne.